Konzílium szerintem a hallgatóságnak ott ad egy nagyon nagy lehetőséget, hogy a hagyományos iskolák azok több éves előtanulmány után fejlesztik ki a saját tananyagukat, azaz egy viszonylag nagy átfutási idővel rendelkeznek. Itt ebben az iskolában arra van lehetőség, hogy gyakorlatilag ezt a távolságot lerövidítsük, majdnem azt mondom, hogy lenullázzuk, és ténylegesen a per pillanat abba a fél évben, negyed évben lévő aktualitásokról is lehessen beszélni, és a hallgató egy olyan információt kapjon, amivel a következő nap vagy a következő fél évben már élesen tud dolgozni. Hogy a megfelelő időben, megfelelő helyen legyek, ehhez tudnom kell, hogy hol van az a gap, ahol be tudok lépni erre a piacra. És nagyon sokat tud segíteni, hogyha tudom azokat az információkat, amiket a versenytársak is abban az időpillanatban tudnak. És ebbe tud segíteni ez az iskola. Egy ilyen új eszköz 1,5-1,5-2 évet él maximum, mert addig kell megtermelnie tulajdonképpen a fejlesztési költségeit is, és a piacra jutást, és még nyereséget is kell csinálni. Ott nem lehet megengedni, hogy állandóan ne nézzük azt, hogy kinél mi van, mit lehet csinálni, és ebből hogy lehet terméket csinálni. Egészen mondjuk a T-Mobile US-től kezdve ellátunk a görögökig, vagy bárhol Európába, hiszen egy cégcsoporton belül kicseréljük egymással ezeket az információkat. Győrben van egy cég, egy androidos kis fejlesztő cég, aki a Worldwide versenyen második vagy harmadik pozíciót ért el, mert egy olyan funkciót talált ki a telefonnak, amit korábban nem talált ki még senki. Mindenkinek ott van ott a kezébe a technológiai eszköz, csak az a pici ötlet hiányzott belőle, hogy mire lehet ezt még használni. Egy jó ötlettel igen be lehet ma kerülni az elsők közé. A Konzílium elsősorban arra tudja felhúzni az embereket arra a szintre, legalábbis akik erre érzékenyek, hogy érezzék, hogy hol van az a csúcs, vagy az a gap, ahol lehetne mozogni. Én úgy gondolom, hogy ahhoz, hogy valaki sikeres legyen, ahhoz úgy alapvetően az egész end-to-end, az egész láncolatot látnia kell, az egész értékcsatornát. Ebben nyilván beletartoznak technológiai részek, és nyilván üzleti részek, projektmenedzsment és sok minden más. Hát ebben segítene ez az iskola, hogy egy ilyen jó áttekintő alapot adjon a hallgatóknak. Nagyon sok a szakmában elismert ember fog részt venni, akik között megtiszteltetés ugyanúgy ott szerepelni. A másik oldalról meg hát sok éves múltam is van ilyen értelemben, hiszen valamikor műegyetemen tanítottam, és hát nyilván abban is van egy érdeklődés az embernek, hogy vajon milyen olyan új embereket lát, akit esetleg később fel is lehet használni különböző projektekben. Meg lehet nézni ennek az iparágnak a nagyjait, akik kitalálták, akár a Google, akár Microsoft, és itt még lehetne sorolni a cégeket. Szinte mindegyik valahol ott nyert, amikor nem a megszokott sablonos döntéseket hozták létre, hanem valami újat próbáltak megcsinálni, és valami olyan piacot találtak meg, vagy olyan területet, amire korábban még senki nem gondolt. Ezeknek a központja, ezeknek az online igazi nagy fejlesztéseknek az az Egyesült Államok, vagy Szilikonvölgy, vagy Izrael, vagy hasonló területeken van. Tehát jó lenne, hogyha Magyarországon is kialakulna egy ilyen kis sarok, ahol ilyen startup cégekből, fiatalokból megalakulna egy ilyen csapat, aki képes hasonló minőségű fejlesztéseket